Na, ezt a kis videót azért csináltam, mert most nem fúj annyira a szél, látszik, hogy mi is az értelme ennek az állásszög vezérlésnek. Láthatjátok, hogy milyen kicsike kis szélmozgásra is már mennyire hatékony. Egy kis némafilmnek indul, de úgy gondolom, hogy egy pár szót azért ejtek itt az átalakításról. Ami pedig ez a BMW sebességváltó. Ez került be a szélkerék alá. Hát ez az indokolta, hogy túl nagy a nyomatéka a szélkeréknek, és gyakorlatilag nem tudtam kihasználni. De mivel így ezzel a váltóval tudok különböző fokozatokat kapcsolni, erősebb szélbe mondjuk egyesbe kapcsolom, és látjátok a kardánkihajtásnak a kihajtó tengelyén van a szélkerék, a behajtó nyeles tengelyen pedig a generátor, ami itt van alul. Nem tudom, hogy látszik-e, vagy nem. De már mutattam az előbb a videóban. Az a lényege, hogy így tudok az átételekkel játszani. Pici szélben, nagyobb szélbe, még ha van is ellenállás ennek a sebességváltónak, akkor is töredéke ahhoz képest az ellenállás, mint amit a szélkerék tud. Mint amit a szélkeréknek a nyomatéka tud. Tehát a hatalmas a nyomatéka, és így gyakorlatilag egyesbe, vagy nem egyesbe, de igen, egyesbe, vagy kettesbe, vagy háromasba. Tehát ha nagyon nagy szél fúj, akkor egyesbe kapcsolom, és így visszafelé, hogyha szükséges. Ha nem, akkor meg hagyom, mit tudom, háromasba, és akkor úgy elforog egész nap. Most háromasban van. Most áll, megállt. De látjátok, itt van ez a kokárda, azért mutattam, hogy itt van ez a, most a kokárda megmozdult. Most kíváncsi leszek, hogy ott az állásszög vezérlő mozdult. Na most indul-e vagy nem? De ez a szél az, tehát ez semmi. Nem fúj a szél, csak légmozgás van. Ez szó sincs szélről. Semmi. Tehát meg... Ez egy szallag. Látjátok. Nincs benne drót vagy valami súlynak. Na és akkor ott van, hogy indulj el. Na látjátok, hogy elkezdett fújni a szél, beállt az állásszögvezérlés, és már is működik a rendszer. Ennyi, erre kis semmi. Szélmérő hiány, nyomatékmérő hiány, egyéb műszerek hiány nem tudok szolgálni adatokkal. Ebben valaki tud segíteni, azt megköszönöm. De csak olyan felajánlást fogadok el, ami mögött nincs semmilyen szándék, gyakorlatilag ha önzetlenségből támogatni szeretnétek ezt a fejlesztést, akkor azt nagyon szívesen megköszönöm és elfogadom, viszont semmit ne várjatok érte. Úgyhogy ha gondoljátok, nyomatékmérő, forgónyomatékot szeretnék mérni, és mit szeretnék még? Hát egy normális szélerősségmérő, ez jó lenne. Meg még egy pár dolog, de majd azt hiszem, hogy
akit érdekel és a támogatását adja az ügyre, az írjon, felveszünk kapcsolatot és megbeszéljük. Nem túl sok mindenre van szükségem, de ez egy pár dologra, igen. Hiteles adatokkal tudjak nektek szolgálni. Apróságokat megosztom nektek, sok szeretettel. Próbálkozzatok ti is. Hát, ha lesz belőle valami. Na, ez már működik. Hát, hogy tölti az akkumulátort azt. Vagy mit csinál most. Azt nem tudom. Lemegyünk, aztán megnézzük.